Yes, I'm dreaming of a summer holiday. Ocean breezes and the sky so blue. Most. Már integethetsz, Sacsuska. Integet. Jaja. Mit szóltok? Akkor küldjük. Ez egy nagy öröm és bódottá. De szerintem így is úgyis gyűrött lesz. Nem? A sötét oldal! Már nem. Lépés a várja! Hát a kadály! Győztes legyél! A Doveri sziklák, ezek tök híresek. Igaz, Tomi? Sötét angol. Ja. De most itt hagyjuk őket magukba. A francia. És igazuk is volt. Kis halok húzzák az időt. Ahogy szoknátok. Csak mondjam. Majd a videóra kiteszem a 18-as karikát. Nyomjuk meg a videót. Ja, most nyomok egy kicsit, mert szép a sziklák. Ha a bácsi nagyon-nagyon ragaszkodik a paszporthoz, akkor kivesszük neki és bevehetünk. Istenem! jó van, most már nyomjuk. Hát de nem ez. Nem ide kell érni 3-4 órával össze. A másikhoz. Ez csak a hülye rendőr. 2300 km. Két ország. Négy ember. Egy autó. Ez ott az okmid? Csodálatos város. És egy büdös zokni. Egy büdös zokni. Itt van. Nem kamerázok. Csak izét. Gyakorlom a kezelését. A sztár! Bújj bele a mentővbe! Telnek, hogy látszik. Franciaországban is csak paractok élnek. Tomci vezet és cigizik. És rettentő jóképű. És ott alszik. De ő nem túl jóképű. Katalin jó képű. Hello. Katacini. Mint mindig. Jó képű. Na, Most 4 óra délután, Kán még nagyon-nagyon messze van, kurva messze van, Tonya ennyire van, 836. 830 kilométerre, tehát reggel hajtanak odaérni, de eddig is történt egy-két dolog. Nagyon sűrű napunk volt, volt egy kis WC sapfér, volt még CD sapférum is volt, ja, konkrétan mindenkettő nekem. Aztán volt a Tominak egy kis sapférja az autójával összeveszett, ezért ő elhagyta a gumiját ott hátul, ami tartja a kereket, mindegy. De mindegy, megoldottuk a válfákból, és ez nem vicc, az halálkó volt, de majd úgyis el fogjuk sztorizni, legalább egy hétig össze tudok hallgatni. Amúgy kurva jó idő van. Ja, én balfasz voltam, a többiek ügyeseket, azt mondták, hogy neki fel kell mondani. De amúgy én voltam nagyon ügyes, megoldottam a helyzetet Reimsbe, mert nélkül sehol nem lenne ez a két motokű és az azt kettős kis kata. Amúgy nem tudom, más nem tudnék mondani per pillanat, tehát térjünk már Kánba, mert szeretném meginni a viszkimet mindenképpen, szeretnék mindenkivel ott focicani egy jó adag viszkivel. Aztán egyelőre ennyi, később majd jelentkezünk. Azt mondd el, amit a idének is elmondani. Később majd jelentkezünk a Talicska TV-vel.
fácil, como es. Don't let this holiday end. Good times are all that we have. Don't let this holiday end.